az NGV második adásának hardcore mérkőzésének első részvevője, aki nyer, az megy Illuminated ellen a bajnoki jövéért következő NGV adáson. Az első érkező, Rácz Ranci Manci! És itt van Rauka, Ranci Manci. Mi? Az... Micsoda? Úristen, itt van Tito, mit akarhat? Ugye Raúl ellenfele. Ó, és Superman Punch! Na nem áll. Ezt nem áll. Ne. Van mész, te kis torpá! DDT. Ges kezdődött a mérkőzés. És közben úgy ilyen Vágó Nikolasz vagyok a NGV kommentátorra, hallóztok. És Tito már a mérkőzés előtt megtámadja Ranci Mancikát. Mi? Ez Illuminated zenéje, de mit akarhat? Mit akarhat? Mit akarhat Illuminated? Nos, kérdezhetitek, mit keresek én itt, mint NGV bajnok. Van egy meglepetésem, ha már ez a mérkőzés, egy nálatos ellenem fog jönni. Visszalnátok! Egy kis meglepetésem! Én leszek a bíró. No ne, Illuminated lesz a bíró. Majd a kabátot, sarokba. Na, erre kíváncsi leszek. Készen áll. Készen áll. Kész, háj! Oké, Tito, hangod meg nincs. Jöjjenek le! Jöjjenek le! Újság, DDT. DDT Tito. Ennyire kettő! Figyeljen! Nem sorozza, meg kiszámolom magát. Emlékszel, mit csinált velem? Mit érdekel? Mondtad! Na, gyerünk! Menj tovább! És? Szamolydobás! Raukától. És Ranci Manci. Ó, és egy sweeper. Feladja! Feladja Tito? Feladja! Nem, kiszabadul szerencsére. Ó, és nem jó segge van Illuminatednek közben. És? Na hát nem egy Trouble Paradise, az csak egy... Hé, csapkodja a Több. seggen! Illuminatednek sok megcsapkodta meg a seggét. Azt akartam, hogy nem a Trouble Paradise volt, hanem az csak egy pár száz fokos ütés. És most Rauka kirúgja Titónak a lábát. Széttervedik a tőket. Bíró, mit csinál? Hát a bíró nem nagyon érdekli. Úgy látszik. Édes vagyok! Kis türelmet! Jó, ezt nem bírom. Én ezt nem bírom. Ó, Sirenzugébe talál. Jön! A gladiátor! Mi? Mi a szar? Mi a szar? Jön a gladiátor. Jöjjön, azt akarja, hogy csúsztam elküldést? Van a buszpenszer! Milyen buszpenszer? Milyen buszpenszer? Vegyél! Hé, ki kell állítani! Iván Bugyburút, ki kell állítani! Hé! Nem állítsuk ki! És én nem Iván vagyok! Akkor nem bír megemelni még egyszer. Titót. Iván nem állítsa le a mérkőzést. Vagy nem Iván? Nem tudom. Csak simán Bugyburút! Akkor úgy. És a bíró... hát igen, Titónak nem volt lent a válla. De szép vagy. Na, nem is sem már, nem szabad ütni! Mi? Nekem meg a fáj, senkem meg a gerincem! Ki kérdezte? Nem tudom. Iván! Nem tudok valamit, anyád? Jó, hogy beszól. Jó, hogy vicc! Gyerünk, üsse! Hé, mi ez? És ez Gyerünk, számoljon rá! Gyerünk, tusolja! Vigyen le, tusolja! De nem akart el nekire tusolni. Hát, nem a felsőket ilyen kell tusolni, uram? És ezt még... Mi játszik el még? Ezt még Illum is megmondja, nem a felsőságon kell, ugye... Várjátok! Tudtam már, ez egy no-holds-bar mérkőzés! Hát igen, nincsenek szabályok. Mit akarhat? Nézd. Tito, Oh, mit vesz elő? ez szép. Mit vesz? És egy pálma? Nem tudom. Ultra Stone!
Ez kicsit elében. Maradj itt! Te! Nem szól, nem szól. És megment Illuminati Raukát. Maradj, maradj, de nekem. És Ó, nagyon szar! jó, mekkora. Nem játékot! Bújbúr, hogy nem teszik a mérkőzés, mert sleeper, bocsánat. Hopp, hát ez szép. Jó. Menjek el, menjek. És én amit ide a belünkből, és nagyon alkas képerre, igen, de ő már kimegy magától. És Rauka elkezd inni. Nem áll. Appa! A mikrofon. Ezt nem, még hagyjuk. Ők híválkoznak ezeket a tárgyakat. És a verdőleggel. Jön! A kaki generátor! Kakik, de Anna ne! Csak azt ne! Csak azt ne! Hát ezt elugalt Rauka. Mi az? Mi Jaj, a jaj, képen? rajtam! Mit tervez? Dusá? Hoppá! Hoppá! Ah! Hát az nem sikerült. Ott van még egy! És még én is próbál segíteni, de hát nem sikerül. Ez nem sikerül. És egy pedigree! Mekkora pedigree már? Ráugor és úgy. Mekkora. Figyelj. Ez a zsákot. Na! Ez mindig unalmas! Mit mond úgy Burugy? Hoppá. Mit mondhatott ott Burugy, azt már nem tudjuk megtudni. Jó, hogy kicsúfolja a méretét Raukának. Seges. Mi a? És? Rezdük, kikerül Rauka! Kikerül Rauka! És? Hát, de adjanak még egyszer párdát Rauka kezébe. Hogy veri? Jaj, szétveri. Kontroller esett. Tanul. Gálacskös! Szakál faj! És? Új! A backsuplexből végül egy bulldog lett, bizony most megint a sleeper, de onnan akarja altatni Rauka kitót. Én amit egy kicsit feszült, és a párpofon is rátszottam. Mi? Jó, mit kit lezúzod? Itt érdes. Véget. Júj! Feladja! Egy szuper kick! Ne! Nem áll! De! Csak ezt ne! Mit csinál Illuminated? Mit csinál? Ne! És még egy! És egyenesen belesik a sleeperbe! Elaludt, ne! Ne, elájult! 2! És igen, ott a vége! Mi? Nos. Mi ez? Illuminated akar mondani? Biztosan örülhetsz a fejednek, hisz úristen alátatta a titót, ezzel erre nem jössz egy hardcore mérkőzésre a bajnok címemért. Tegyük hozzá, ha én nem vagyok a bíró, te vesztettél volna. Ez igaz. De nyertél, nem? És hogy miért is felkékeztem le titót? Hát őszintén megszólva Rauka, engem is védegesített itt úgy, hogy mint hogy téged. Ezért elintéztem a GM-mel, hogy hagyd legyek már én azért a bírónak. És én tudtam, hogy te fogod győzni, mert én tudtam, hogy úgy intézem el a meccsközést, hogy te fogod győzni. Hát itt konkrétan kikáozott volna téged, tehát a Trouble Predator nem érdekelt volna. Tehát Titónak nem ja. volt esélye. Titónak nem volt esélye. De meccsünkről szól, hardcore mérkőzés lesz, de bírlak téged, Rauka, nincsen veled semmi bajom. De azt az elalázást, azt az elverést, amit még tőlem fogok kapni azon a mérkőzésen, szóval szerintem, hogy még senki nem vert el téged, tehát végül egész életedben nem kaptál. Neked gatya. Hát így ér véget az első adás, második adás. Ezek szerint Rauka versus Illuminated. Ezek szerint Titónak esélye se volt győzni.